Sziasztok, itt vagyunk egy olyan videóban, és a mai videóban Dead by Daylight-ozni fogunk. Igen. Mert ez a játék, ez így nagyon jó. Hát lássátok, hogy milyen szép nevem van. Csak azért nem, mert vagy 20 nevet próbáltam ki, azt nem engedett be. Mondom, hát akkor legyen egy ilyen esetünk. Ja. Én gondolkodok, kivel játszok. Ez a 2 tabu. Most Légionon gondolkozok meg. Ja, ezen a... Ez is már engem. Amúgy elég kevés, 2 karakterem van csak. Van ilyen kipróbálási csomó. 19 órára. Tudom próbálni a karaktereket, igazából ez eléggé jó. Ja. És amúgy így megírássátok, hogy kivel menjünk majd következő gémbe. Viszont én azt mondom, hogy kb. Menjünk egy túlélőt. És akkor jön. Azt is megírhassátok nyugodtan, hogy milyen kombók arányatosak, mert nekem már van egy pár ilyen neked azt mondja, milyen kombókkal menjünk, ilyesmi. Meg nyugodtan, meg aki már sokat játszott, az tényleg írhat ilyen kombinációkat. Viszont akkor ja. Menjünk egy lobbit. Egy game-t. Friendeim, játszok? Hát, most akkor úgy játszik játékban vannak, akkor menjünk egyedül. Ja. Igazából Edi. Meg a... Tényleg elég sok mindent megírhattok, és most is semmi nem képességet még ilyesmi nem hozok el, mert béna vagyok, és nem akarom, hogy elhasználnám a tárgyakat, amiket megveszek. Például ez az ember itt, ez amúgy azt is imád, az viszont rossz a játékban amúgy, hogy nem szinte függően a doboz, és láttuk annak az embernek már minden elége volt a karaktersével, nekem már csak 2 dolog. Ha királyra is így van, azt hiszem hírbrid leszünk, innen a szövegből, de nem tudom. És a gyilkos is lehet, hogy ha most éppen hírbit kapunk, szövegből ítélve, akkor egy olyan hírbitit kapunk, aki már profi, és már csomó minden elírja. Jó? Na, ne AFK-zzál lehetőleg. Köszönöm. Jó. Na bazd meg. Éreztem, hogy jön, hogy... Aha. Spice and Cheese, ez eléggé jó. Ezért elhoztam. Ott van. Ott van egy szétcseszi a generátort, amit én elkezdtem. Nem tudom, miért süttögök.
mintha be lenne kapcsolva a mikrofonom, úgy csinálok. Tudom, hogy ott van. Pályszentsi, csak hiába tudom, hogy hol van. Nem. Bazd meg, olyan a gyilkosunk az így szalnetre. Egyszer egyik irányba fut, másikba, másik pillanatban másikba. Szalnetre. Szóval nem szoktam elrontani, csak azért rontottam el, mert tudtam, hogy jönni fog a gyilkos. A Spice and Chip-ből. Szakba elromlott. Nem akarom, hogy meglátsál a gyilkos. Ugye a szörny. Hagyjál már! Hogy tudtatok megcsinálni már egy generátort? Gyakorlatilag nem volt ott ez a almaképű. Attól félek mindig, hogy itt van. Nem akarok meghalni. Pászentsi. Messze van a gyilkos. Nem jön ide a gyilkos. Úgy van csal, de egyes vagyok. Nem, most ráfutok. Már idegesít, hogy ott van egy gyilkos. Ez idegesített. Semmi izém sincsen nálam, amivel meg tudnám magam védeni. Hát nem tudom. Mondom, nem vagyok profi, tehát nem tudom, hogy milyen összeállítást érdemes hozni. Azt tudom, hogy ezek elméletileg nem olyan rosszak. Nem? Hogy látom, most pont nincs közelbe. Pászentsi sem, de ez még is látom. Jó. Ja, segítek én is hízelni. Hogy ezért? Köszike, hagyja. Tudom, hogy itt van mögöttem, bazd meg. Békén hogy jött? Nem. De most legalább nem engem. De engem üldöz. Bonnie-nek is ugye meg kellett szólalnia. Úgyhogy most ez nagyon engem nem akar békén hagyni. És nem tudom, hogy nekem ennyi lesz a netem, vagy ugye mondjuk hát szerintem valószínűleg nekem ennyi lesz a netem, nem mindegy. Hiszen még azt hittem, hogy egy gyilkos észimplán lesz, de annyi lenne a gyilkos, át akarna innen. Hát én...
Nem úgy rohadtul jó szerelek. És attól félek, hogy le fog vadászni a gyilkos. Nem úgy. Kösz! De legalább nem engem jött ez. Spice and cheese. Nem vette észre, srácok. Ja. Közben hol áll a felvétel, nem az én mondom. Miért leszek itt sárga? Ez mellett. Ezért mert az is sárga, te hülye gyerek. Elméletileg elment. És még mindig nem tudom, miért suttogok. De hallanának el, ahogy csinálok. Közben ott tudom, nem? Na mindegy. Meg akarom már csinálni a szoros generátorokat. Dobjál már baszki cseket ember. Most minden elfutunk. A gyilkos ezt hallotta. Ja. Most már csak 2 kell. Ami nem rossz. Ami már rosszabb, hogy fogalmam sincs, hogy hol van egy gyilkos. Mert nem hoztam alulolvasó perkeket. Egyet sem. És most tudja a halál, hogy hol lehet a gyilkos. Ja nem ő a halál tudja, a lény tudja. Szar volt, tudom, de nem érdekel. Mit kuggolnak? Ezt is úgy mondom. Ne kuggoltok. Már jobban lehet, amikor 3-an csinálunk egy generátort. És rohadt gyorsan készen leszünk. Ja. Inkább mindig azt mondják, hogy a feketébe találok be. Na a kis fehérben, nem a feketébe inkább. Mert úgy legalább biztos, hogy hozzá a pontot, és nem vesz el, meg nem hallja meg a gyilkos. Ember! Hogy lehetsz ilyen béna? Ez telefon, baszod, nem? Nem számítógép vagy laptop. Telefon. Na mindegy. Akkor most menjünk együtt. Ja, ez volt az, amit én megcsinálgattam. Akkor most kéne egy új generátort keresni. Mert hogy így, ja. Csak egy generátor keresem. Idáig 1-2 ember csapott meg, de engem most nem. És nem tudom, hogy ezt csinálja az a elfeláltam a kacás nyomaimat. Mondjuk elég nagy a kacás nyomaim, én meg azt mondom. Jó. Ha egyáltalán ezek azok. Ez meg még mindig én az volt, amit én csináltam. Kilépett a gyilkos? Lívelte a meccset, vagy mi van? Csak ennyi rossz. Semmi lehet csinálni. Hol van az utolsó kicseszett generátor? Szerintem lákempert. Van egy olyan halvány érzésem, hogy lákempert a utolsó generátorra. És még olyan bénák vagyunk, hogy nem találjuk meg. Ja.
ha valaki beszél, ha valaki nagyon beszédes, akkor majd maximum veszem, felvettem a hangokat. Nem. Fú, de idegesítő. Gyilkosról hallám, fogalmunk sincs. Ja. Nem. Jó. Sejke. Miért nem csináljuk a generátort? Te meg nem is vagy kampon. Még a gyilkos se a földön, se a gyilkos hátán nem vagy, de azért Quick. Akkor kellett küldeni szerintem meg, mikor már segíts csinálni a generátort. Jó, akkor te gyógyíts. Hallod? Ilyen noob nem lehetsz. Na, elmutatom, hogyan kell ezt. Ennyi. Hú, de nagy dolog volt. Most segítsetek a generátort csinálni. Meg ki akarok lépni. Jó, utolsó. Akkor most ezeket gyilkos jön utánam. Nagyon, mondjuk, várjál, áthoztam egy olvasópereket, mert látom, hogy meg van sérülve. Na mindegy. Rám van egy gyilkos. Így jártam. Én takarodtam, kinacsáztok. Jó. Hát még igen. De szerintem ennyi volt ez a videó. Mentünk egy gyors kis kört, ami elég unalmas volt. Tehát gyilkoson kívül mindenkit itt küldök egy fent izét, mert a gyilkos basszus olyan béna volt, egy embert sem akasztott szerintem fel. Nem, hogy meghalt valaki. Volt, akit megsebzett, de nem számít. Meg az egész meccsen én kb. Találkoztam vele 5-ször. És abból csak egyszer üldözött engem igazából. Ja. Melyik a jobb? Tudom, ez. Motion. Ja. Tehát ez volt egy meccsünk. Egy bár délátban. Aki esetén nem látott volna a videót. És amúgy teljesen ingyenes, tehát töltsétek le. Köszönöm, hogy megnéztétek. Következő videóban találkozunk. Ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljátok, kommentáljátok is, mert az nagyon jó. Na, sziasztok!